Üdvözlöm nézőinket! Friss híreket hoztunk ma is, mutatjuk is röviden a fontosabbakat. December közepén nyitják meg az ország egyik legszebb fürdőközpontját, a Fontana-Borszéki gyógyfürdőt. Túlságosan költséges, nem szervezi meg az őszi lomtalanítást a Gyergyószent Miklósi önkormányzat. Gála Abigail is első helyen végzett az országos népdalversenyen az 5-6-osok kategóriájában. December 15-én megnyitja kapuit hivatalosan is a Fontana-Borszéki gyógyfürdő, 16-ától pedig már teljes mértékben látogatható, használható a modern, igényesen felszerelt, különben látványos fürdőközpont. A projekt lebonyolításáról, a nyitásról sajtótájékoztatón számoltak be hétfőn az illetékesek. Most már tényleg nem kell sokat várni, ugyanis december közepén, azaz 15-én megkezdi működését az ország egyik legszebb gyógyközpontja Borszéken. Hosszú út, 12 évnyi munka vezetett a kezelőbázis és wellness központ létrehozásához. Mik József polgármester elmondása szerint nehéz volt az elmúlt időszak e tekintetben, és megjegyezte, hogy akár könyvet is lehetne írni az évtizednyi történésekről. Hát akkor, amikor megálmodtuk ezt meg 2008-2009-ben, akkor nem gondoltam, hogy ilyen hosszú út fog idáig vezetni, hiszen ugye, hogyha visszagondolok, hogy 2010-ben kezdtük el a tervezést, akkor 12 év kellett hozzá, ami nem igazán normális, na de hát itten meg lehet szokni, hogy nem úgy megy minden, ahogy kellene, főképp, hogy egy önkormányzati beruházásról van szó, igazából ez egy magánberuházás kellett volna legyen, de hát nem volt más választás. Egy vállalkozó önkormányzatnak kellett lennünk Borszéken, hiszen nem láttam más kiutat abból, hogy abba, ahova süllyedt Borszék, fejlesztések nélkül ki lehessen jönni, magánvállalkozó nem került, aki vállalta volna, hogy beszélek itt a sípályról, bobpályról, meg a kezelő wellness központról is, és akkor vállaltuk mi, és így jutottunk el odáig, hogy sok-sok év után, ugye 12 év után végre mostanig elértünk a végére. Volt itt minden, ugye anyagiak tártunk le, mert jött egy új kormány is nem támogatta, volt, ami bebukott a vállalkozó, más árak voltak, ugye elmentek az anyagárak, és mindig megoldást kellett keresni egy olyan problémára, amiben lehet, hogy más belefáradt volna, leállt volna, mi mindig ennek azt kerestük, hogy megoldás, és lépjünk tovább, tehát hogy ne egy helybe toporodjunk. De nagy nehezen el sikerült elérni, tehát a kollégáknak a kitartása miatt, a sok támogatás miatt véget elértünk abba pontba, hogy most már tudunk nyitani. A ma még üresen álló, de már működőképes gyógyfürdő létrehozásához az elmúlt évek során a támogatás különböző mértékben, de nagyjából minden szintről érkezett. Az elmúlt években többször szükség volt arra, hogy együttműködésbe vigyük előre ezt a projektet. Ez azt jelenti, hogy politikai döntések születtek Gyergyószéken arról, hogy kell támogatni ezt a beruházást, ami több lépcsős volt. Ez azt jelenti, hogy azt figyelembe véve, hogy az önkormányzat például hitelt vett fel, hogy a beruházást tudja befejezni, ennek a törlesztésére több éven keresztül sikerült kormány támogatással, politikai döntéssel Bukarestből támogatást hozni tartalék alapból a bukaresti rendezés képviseletnek köszönhetően, és ebben dolgoztunk össze a helyi önkormányzattal, illetve a térség polgármestereivel elsősorban, gyergyószéki polgármesterekkel, akik lemondtak néha az, hogy beruházást tudjon finanszírozást kapni, illetve a megye polgármesteri hivatala is hozzájárultak úgy összességében, hiszen támogatta mindenki ezt a projektet. A megye önkormányzat szempontjából pedig a 6%-ból, amit visszaszoktunk osztani az önkormányzatoknak, egy néhányszor adtunk a wellness központ megépítésére is, illetve utolsó lépésként a bútorzat megvásárlását a megye önkormányzat oldotta meg, mi fizettük ki, mi vásároltuk meg, ezzel is hozzájárulva a projekt befejezéséhez. A gyógyfürdő beüzemelését felügyelő Kronstadt Hospitality Expert tulajdonosa Alexandru Jonuc Blandu a sajtótájékoztatón elmondta, hogy november 10-től elkezdődik a személyzet képzése a központnál. Közben pedig az irányítási és beléptető rendszerek tesztelését végzik. Ugyanakkor folyamatban van a weboldal elkészítése is. Elmondta ugyanakkor, hogy nem csak idősek számára, hanem az aktív korosztálynak és kisgyerekes családoknak is kínálnak majd szolgáltatást. A hagyományos és a modern terápiákat ötvözik a különféle kezeléseken,
és nem csak a gyógyításra, hanem a megelőzésre is hangsúlyt fektetnek. Mindezt modern, nagyon jól felszerelt, kivitelezésében látványos központban. Két rész, igazából három koncepcióra épül, az egyik ugye az a wellness, tehát medencék, gyógyvizes és ásványvizes és normálvizes medencék. Túl sok medence nincsen, hiszen ugye itt a vizet kell melegíteni, nem termálvíz, de vannak kinti medencék, meg benti medencék. Az épületben összesen 7 szauna, különböző szaunák vannak, száraz szauna, az a gőzkabin, infraszauna, finszauna, de emellett beszélünk a gyógymasszázsról, beszélünk a fádas kezelésekről, visszapakolás, parafinos kezelés, fizioterápia, és minden, ami egyszer a kezeléshez tartozik, azt próbáljuk bevezetni, úgymond. De lesznek ilyen különböző ilyen spa szolgáltatások is, ahol mindenféle ilyen betegség megelőzési, meg ilyen fiatalokkisási procedurákkal, és amit úgy látok azért, hogy elég keresettek más településeket. A városvezetés tisztában van azzal, hogy kezdetekben veszteséges lesz a központ üzemeltetése, de igyekeznek majd a fenntartáshoz hozzájárulni. 2012-ben úgy gondoltuk, hogy 2013-ban tudunk nyitani, akkor elkészült egy üzleti terv, és akkor már látszott az, hogy az első két év mindenképpen veszteséges lesz, és a harmadikból fordulnak nyereségbe. Úgy is számoltunk, és úgy is mondtunk neki, hogy ezt az önkormányzat kell ezt bevállalja. Most is úgy gondoljuk, és még akkor is, hogyha ugye decemberben indulunk, nagyobbak a fenntartási költségek, de hát be tudjuk vállalni. Rendelkezünk azokkal az anyagiakkal, hiszen a tavalytól már az ásványvíz illeték is itt maradt helyben a településen, majdnem egy 5 millió lejről beszélünk, és mindig arra kell gondoljunk, hogy ezeknek a lényeg az, akármelyik beruházásunknál, akár sípajnál, bobpajnál, vagy itt a kezelőnél, hogy érjük el azt, hogy tudja önmagát fenntartani, és indirekt módon hozzon újabb beruházásokat, hiszen akkor majd a helyi kasszába adók révén lesz többletünk, és ugye akkor újraépítettük a települést, több rendbe raktuk az épületeket, új szolgáltatásokat hoztunk be, és akkor megvan ez is, és mellette ugye több minden más megépül, és akkor végül is mindenki jól jár. A létesítmény népszerűsítésében, reklámozásában Barti Tihamér is részt vállalt egy sajátos kampány révén. Polgármesterről egyeztetve beszéltük ketten, hogy milyen formában lehet eljuttatni az információt minél több emberhez. És különböző hivatalos kampányok mellett azt javasoltam polgármester úrnak, hogy indítsunk egy olyan mozgalmat, kampányt, ami arról szól, hogy minden egyes településről próbáljunk elhozni egy busznyi embert ide, és nézzék meg, próbálják ki a wellness részt, mert ezt ki lehet próbálni, itt ülhetnek, wellnessezhetnek, és megnézhetik, hogy milyen típusú kezelések vannak. Úgy gondoljuk, hogy ezt megtapasztalva, hazamenve el tudják mondani a közösségbe, hogy mi van itt Borszékon, illetve meg tudják beszélni akár egészségügyi személyzettel, orvosokkal, hogy milyen típusú kezelésre van nekik szükségük, amire majd később visszajöhetnek. És elsősorban ez a megyénk lakóiról szól, megyénk lakóiról azért, mert itt van a megyénkben, de azért is, mert ezzel akár a gazdasági szempontból is a pénz bent tartásáról tudunk beszélni, vagyis a megyén belül költődjön el az a pénz, amit esetleg valaki balneó kezelésre szeretné költeni. Van itt a megyében megoldás, jöjjenek, várjuk szeretettel őket, úgyhogy a Facebook oldalon fogjuk ezt promoválni, a Facebookon meg lesz, és fognak értesülni a lakók erről, úgy gondolom, az online térben. A 2900 négyzetméter területű létesítmény nyáron napi 1000, télen pedig nagyjából 700 fő befogadására alkalmas. Az elképzelések szerint a belépők ára 50-100 lej között váltakozik majd, a legkisebbeknek pedig várhatóan ingyenes lesz a belépés. A beruházás teljes értéke eléri a 9 millió eurót. Nem szervezi meg az őszi lomtalanítást a Gyergyószentmiklósi önkormányzat, túlságosan költséges, a lakosság hozzáállása sem bizonyult megfelelőnek. Minden tavasszal és ősszel szervezett akciót szoktak tartani Gyergyószentmiklóson, melynek keretében a magánházaktól és a lakónegyedekből is elszállítják az összegyűjtött zöld hulladékot. Az őszi lomtalanítás éppen időszerű lenne, általában november közepéig leszokott járni. Érdeklődésünkre Lenemil Balázs alpolgármester azt közölte,
ezúttal nem szervezik meg a zöld hulladék elszállítását, hiszen az üzemanyagárak jelentős drágulása miatt már nem fér bele a költségvetésbe. Mint elmondta, nem is volt kellően hatékony ez a program. Az utcákból bejelentés alapján vitték el az összegyűjtött faleveleket, fanyesedéket. Egy-egy utcába nagyon sokszor vissza kellett térni, és ez is jelentősen megemelte a költségeket. A tömbházaknál pedig hiába hirdették meg az elszállítás időpontjait, sokan a határidő lejárta után takarítottak a kiskertekben, a személygyűjtőpontok környékét pedig újra és újra ellepte az összegyűjtött lomb. Az alpolgármester a kertesházban élőknek azt javasolja, komposztálják a faleveleket. A lakónegyedekben pedig tegyék a személygyűjtőpontok mellé zsákokban, s majd az elhagyott hulladék összegyűjtésekor elviszik a mellégazdaság emberei. A korábbi években egyébként az összegyűlt hulladék egy részét komposztálta a mellégazdaság, másik részét, az ágakat és fanyesedéket bedarálták és felhasználták a hőszolgáltatáshoz. Idén az igen enyhe őszi időjárás miatt decemberre tolódik az őszi, a város egész területét érítő ingyenes lomtalanítás Székelyudvarhelyen. Ezúttal december 5-e és 9-e között szervezik meg a hulladékgazdálkodási vállalattal közösen a lomtalanítási akciót. Az egy hétig tartó nagy takarítás alatt összegyűjtik a faleveleket és gyomnövényeket a székelyudvarhelyi háztartásoktól. A biohulladék elszállítása a háztartási szemét elszállításának napján a megszokott beosztás szerint fog történni. Arra kérik az udvarhelyieket, hogy az említett napokon a kertekből az őszi munkálatok során összegyűjtött zöld hulladékot a szemétszállítási napon a reggel 7 óráig tegyék a kapuk elé, illetve a tömbházakhoz tartozó hulladékgyűjtő mellé. Műanyag palackok és más hulladékok elterelésére és összegyűjtésére alkalmas rendszert szereltek fel a napokban a Maros folyón Szászrégenben. A folyóra helyezett műszer a vízszint megnövekedése esetén is megakadályozza a hulladék tovasodródását. A vizet szennyező hulladék eltávolítását célozza az a szemétfogó rendszer, amelyet a napokban Szászrégenben helyezett üzembe a Maros Vízügyi Igazgatóság, a Csészérénest Egyesület kezdeményezésére. Kalin Fogt sajtószóvivőtől megtudtuk, hogy korábban már alkalmasnak találták a helyszínt egy ilyen rendszer elhelyezésére, amely a part felé sodorja a felszínen lebegő hulladékot. Jelenleg a Maros vízszintje alacsony, így nem úsznak a folyón a partról bemosott palackok, üres zacskók, papírhulladékok. Azonban kora tavasszal vagy ősszel a nagyobb esőzések idején nem ritka, hogy ellepi a víz felszínét a turisták által ott hagyott, vagy a felelőtlen helybéliek által kihordott szemét, fejtette ki. Úgy döntöttünk, hogy a legmegfelelőbb lenne a Maros és Görgény folyók összefolyásától lefelé elhelyezni, mivel mindkettő nagymértékben tartalmaz ilyen úszó hulladékot, különösen akkor, amikor a víz áramlása megnövekszik, és a partról is besodorja. November 2-án Szászrégenben sikerült mindkét partra felszerelni ezt a műszert, amelyet az Egyesület biztosított, mi pedig munkagépekkel segítettünk nekik. Elmondta, egyelőre kísérleti jelleggel szerelték fel, hiszen amikor a Maros befagy, a víz felszínén lebegő szemétfogót le kell szerelni, de tavasszal újból a helyére kerül majd. Hozzátette, hogy ez az első ilyen műszer, amit a Maros folyón üzemeltek be, amely egyben figyelemfelkeltésként is szolgál a lakosság számára, hogy milyen sok hulladék kerül be az ivóvízként is használt folyóvizekbe. Az erdélyi magyar orvos és gyógyszerész képzés 150 éves múltját ünnepelték Marosvásárhelyen. A másfél évszázados múltra visszatekintő rendezvényen az ünnepi beszéd után előadásokkal elevenítették fel az egyetem történetét. Az erdélyi magyar orvos és gyógyszerész képzés 150 éves múltját ünnepelték a Marosvásárhelyi Kultúrpalota kistermében, ahol a kolozsvári Ferenc József Tudományegyetem és utóda a Marosvásárhelyi Orvosi és Gyógyszerészeti Intézet alapítására emlékeztek. Ennek során helytörténeti és gyógyszerészet történeti előadásokat hallhattak a résztvevők, amit egy kötetlen beszélgetés követett dr. Ferenc László egyetemi tanár és dr. Nagy Attila főorvos részvételével, akik főként diákéveikről és az orvosok hivatástudatáról beszéltek. Dr. Ferenc László híradónknak felelevenítette, milyen kiváló tanárok oktattak az 50-es években az orvosi karon. Ezek mind olyan meghatározó tanárok voltak, akik a szakmai ismeretek átadása mellett
az emberi tartásra és a humanitárius gondolkodásra neveltek. A beteg állt a aktivitásunk, a működésünk központjába, és nem a pénz. Az utóbbi években a magyar orvosképzéssel kapcsolatosan sokszor került szóba, hogy a magyar tanulók aránya az orvosi és gyógyszerészeti egyetemen egyre csökken. Mostanra pedig az arány 20% alatt van. Dr. Nagy elődirektor helyettes szerint ennek ellenére nem kell félteni a magyar tannyelvi oktatást. A 20% alatti hallgatói szám az nem jelenti azt, hogy nem tudnánk elegendő szakembert képezni az erdélyi magyarság, az erdélyi lakosság számára. Hiszen évente 140-150 orvostanhallgatót, 40-50 fogorvos és gyógyszerész hallgatót veszünk fel. Ez a szám elegendő arra, hogy az itteni igényeket kielégítse. Természetesen van elvándorlás is, és tagadhatatlan az, hogy az egyetem egyesítés után számszerűen a magyar tagozat kihígult az egyetemen belül. Hozzátette, az erdélyi magyar orvosi és gyógyszerészeti oktatásnak hatalmas hagyománya van. Ez régi gyökereket jelent, amelyekhez igyekeznek hűek maradni. Klaus Johannis államfő kihirdette a törvényt, amelynek értelmében a diákok ezentúl választható tantárgyként tanulhatják az 1989-es forradalom és a romániai rendszerváltás történetét. A tantárgyat a végzős gimnazisták, a 12., illetve ahol van 13. osztályosok vehetik fel a tervek szerint a következő, vagyis a 2023-2024-es tanévben. Kimagaslóan teljesítettek a gyergyóiak a Temes megyei újszentesen megrendezett 12. őszi rózsa népdalvetélkedőn. A gyergyószentmiklósi Kozma Katalin mellett a gyergyóalfalvi Gál Abigél is első helyen végzett az országos versenyen az 5-6. Osztályosok kategóriájában. Abigél eredménye mögött több évnyi kitartó munkagyakorlás van. Az 5.-6. osztályosok kategóriájában 5.-esként képviselte Hargita megyét a gyergyóalfalvi Gál Abigél az országos magyar népdalvetélkedőn. Szépen csengő hangját, előadásmódját első helyen jutalmazták a 12. őszi rózsa népdalvetélkedőn. Nyergyó felé! Abigél népdalt és néptáncot kedvelő népdalénekes családba született, óvónő édesanyja és két nővére is énekel. Talán nem is fért hozzá kétség, hogy ő is ezen az úton induljon el. Elmondása szerint, amíg csak lehet, énekelni szeretne. Számos eredményes vetélkedőn van túl, a legutóbbi országos versenyről is szívesen mesélt. Nekem nagyon tetszett, és hát... eléggé nem könnyű volt, és hát amikor megtudtam, hogy első lettem, akkor nagyon meglepődtem, mert nem gondoltam volna, mert amúgy nagyon jól énekeltek a versenytársaim. Én nagyon boldog voltam. Mi tetszett a versenyben? Milyen volt az eddigiekhez képest? Volt-e valami különbség, másabb volt-e? Hamarabb voltak a díjkiosztók. Kicsit hamarabb osztották ki a díjakat. Meg úgy elvittek, miközben a zsűrik pontozták az énekeket, akkor elvittek minket városnézni, a kisebbek meg elmentek hajózni. Noha nem minden versenye zárult sikerrel, mindegyik része az útnak, a tanulási és tapasztalási folyamatnak. Édesanyja, egyben pedig felkészítője beszélt arról, hogy a vetélkedőkre való rákészülés hétköznapjaik része. Életforma. Az autóban utazva is énekelnek, gyakorolnak, hangolódnak. Otthoni meghallgatásokat tartanak, kielemzik az énekeket, az előadásmódot, kritikát is megfogalmaznak, csiszolnak a hallottakon, és ha szükséges, szakmai tanácsokat is kérnek. Ezen kívül folyamatosan kutató munkát végeznek, és minden lehetséges alkalmat kihasználnak a továbbfejlődésre.
A munka az rengeteg, de szerencsések vagyunk, úgy érzem, több okból. Egyszer is élő közösségben élünk. Godálynak, Bartóknak a munkája a térségünkben felmérhetetlen értékű. De az emberek is, akik körülöttünk vannak, és akikre mi ráhangolódtunk, és igyekeztünk részt venni, ahol egyszer időnk engedte, bejár Csíkba Abigail és Dorottya is, a Székelyföldi Énekiskolába, Györfi Erzsike néni, Galaci Hajnalka tanítja, de ugyanúgy itt a térségben Korpor Zsuzsa vagy a remetei néptánctáborok voltak, nagyon meghatározók a mi szakmai fejlődésünkben, hogy úgy mondjam, ott erős Sándor Judit tanította a népdalokat, de a versenyek által részesültünk jutalomtáborba, a Kótától a magyar kórusok, zenekarok és népzenészek szövetsége jóvoltából, az Örkényi népzene és néptánctáborba Boros Erzsike tanított mezőségi dallamokat, akkor Tóth Kacor Dorottya tanított moldvait, gyímesit, gyergyóit, úgyhogy szerencsénk vannak, de ugyanúgy az online térben is kutakodunk, nagyon szeretjük Bárdos Ildikót, Navratil Andreát, ők mind visszanyúlnak a Kodály-rendhez, és mind régi felvételekből mutatnak nekünk vissza a nagyon szép dallamokat. Amikor persze természetes a saját tájegységedbe jól kiismered magad, utána lehet kóstolgatni egyebet is. Hát mi most a gyergyóit teljesen magunkénak érezzük, a néptánctáborok és a táncháza szervezések által közél, nagyon közel érezzük magunkhoz ezeket a dallamokat. Ugye tudjuk, hogy a gyergyói kiadások is voltak. Megemlíteném Berec András bácsit, aki ugyebár évtizedek óta hazakísérte nekünk ezeket a dallamokat. Tehát, hogy szerencsések vagyunk, mert élő népművészetben élünk, és ez érződik, amikor egy gyermeke elkerül egy versenyre, és kiáll egy produkcióval, akkor érződik az, hogy az a gyermek ezt megélje, vagy tanulja. És ez szerintem egy előny, ami nekünk meghatározza azt, hogy kitartóan fent tudunk maradni, az, hogy mindig kerülnek újabb dallamok elő, és élmények. És ezt megélik a gyermekek. Abigail időközben már készül a Csak tiszta forrásból november közepén megrendezésre kerülő megyei népdalversenyre. A 2022-es Budapest Bamako Rallin egy gyergyóditrói fiatal csapat is elindult. A gyenge internet kapcsolat miatt csak mostanra sikerült őket elérnünk. A fiúk egy rövid videó összefoglalót küldtek televíziónknak. Korábban már beszámoltunk arról, hogy több jegyrosszéki indulója is van az idei Budapest Bamako Rallinak. Kaptunk beszámolói videófelvételeket a Gyergyó remetei és a Gyergyó tekerőpataki párostól. Viszont a Gyergyó ditrói fiatalok a gyenge internet kapcsolat miatt csak mostanra tudtak helyzetjelentést adni magukról. Az elkövetkezendőkben egy rövid összefoglalót láthatnak nézőink. Sziasztok! Én Forika Roland vagyok Gyergyó ditróból. Sziasztok, Porti Kicó vagyok, Gyergyó remetéről. Sziasztok, Forika Krisztián vagyok, Gyergyó ditróból. Ez itt a Budapest Bamako Rally 13. szakaszának táborhelye, most érkeztünk meg, átléptünk az 5. országba, Sierra Leone-ba. A rally nyomvonala nagyon tetszik, a táj nagyon szép, nagyon örülünk neki. Tartalmaz aszfaltot, köves utakat, makadám poros utakat, illetve homoksivatagot is. Az első országban, Marokkóban átjöttünk az Atlas-hegységen, majd homokdűnék vártak Mauritániában, szaharai etapok, félsivatagos szaharai etapok Szenegálban, majd köves, nehéz, lassan haladó utak vártak ránk Guineában.
Több hónapos felkészülés előzte meg indulásukat, útjuk során a fiatalokat nem érte semmilyen különösebb fennakadás. Ezt az utat egy Toyota Land Cruiser 100-assal tettük meg, amit ezelőtt másfél évvel kezdtünk el megépíteni a rallyra. Nagyon sok időt és munkát fektettünk bele, de úgy láttuk, ez visszafizetendő lett, mivel hogy semmilyen problémánk nem volt mostani, semmit nem kellett javítsunk rajta. Így volt időnk segíteni a többi bamakós autó megjavításában. Közel 3 héten át több országon is áthaladtak, ezáltal sikerült bepillantást nyerniük az ottani emberek kultúrájába. A helyi emberek nagyon barátságosak és kedvesek voltak velünk, mindig segítettek, hogyha problémánk volt. Utunk a fejlett városokon át, a mély szegénységben élő falvakig vezetett. Ezek a helyek nagyon távol esnek a kórházaktól, az út szinte járhatatlan, itt a higiénia és az oktatás nem alapfeltétel. Európai ember számára megdöbbentő, hogy milyen körülmények között élnek, de úgy látszik mégis boldogak, és hálások mindazért, amiük van. A fiúk a videófelvétel időpontjában 7000 kilométert tettek meg. Elmondták, olyan is volt, hogy 300 kilométert 15 óra alatt sikerült teljesíteniük. A csapat Gyergyó Remetei tagja autószerelő, aki minden nap segített legalább egy autót megjavítani, ezáltal sok barátra tettek szert. Többszöri próbálkozással a sivatagból kimentettek egy szlovák csapatot is. A futam végét követően a fiúk hajóra teszik autójukat, ők pedig repülővel fognak hazautazni. Nézzük még egyszer röviden a fontosabb témákat. December közepén nyitják meg az ország egyik legszebb fürdőközpontját, a Fontana Borsszéki gyógyfürdőt. Túlságosan költséges, nem szervezi meg az őszi lomtalanítást a Gyergyószent Miklósi önkormányzat. Gála Abigail is első helyen végzett az országos népdalversenyen az 5-6-osok kategóriájában. Ezek voltak mai híreink, köszönöm a figyelmet, a holnapi viszontlátásra! Műsorunk támogatója a Diego Áruház.